Transformers. Energon. Transformers. Kicsoda Alpha Q? A mesterséges bolygón kitört a káosz! Gyönyörű! Gyönyörű! Ez a csükevényes agyú azt akarja mondani, hogy a föld alatti börtönökben élő robotikák kitörtek? Majd tudjuk. Belefáradtak, hogy a megmentőket várják. Ezek a felkelők egyszerűen gyávák. Igazad van, főnök! Ráadásul azért tették, mert hallottak Unicron feltámadásáról! Nyilvánvaló, hogy Unicronhoz hűségesek, és nem hozzád! Úgy látom, Unicron éhes hósapka. Akarsz te lenni a főfogás? Dehogy! Jól leszel, kinyerem! Arra sem méltó, hogy főfogás legyen. Igazad van. De tudod, van erre a posztra egy másik jelentkező is. Ez volt Alpha Q otthona. Unicron akkor már egy ideje a galaxisban kóborolt, és mindent bekebelezett, ami az útjába került. Nem meglepő, hogy eljutott Alpha Q bolygójára is. A népe tehetetlen volt hatalmas Unicron ellen. Végső elkeseredésükben megsemmisítették saját bolygójukat, és ezzel mély álomba taszították Unicront. Mire mi ideértünk, minden eltűnt. Nem tudtuk megmenteni Alpha Q bolygóját. Ő valahogy mégis megmenekült. Tovább élt Unicron alvó testében, mely a galaxisban keringett. Később Alpha Q fantasztikus felfedezést tett. Rájött, hogy mindent, amit Unicron egykor elnyelt, életre lehet kelteni újra. Kiderült, hogy mindössze elég energont kell gyűjtenie, hogy Unicron újra működjön, és ő visszakapja a bolygóját. És a terrorkonok? A terrorkonok? Őket is Unicron nyelte el. Azonban Alpha Q kitalálta, hogyan irányíthatja őket. Talán, mondom, talán egy nap az ő bolygójukat is újjáépíthetjük. Szóval ezért gyűjtögette Alpha Q az energont, így már érthető. És én minden eszközzel segíteni akarok. Mert tudom, hogy az ő bolygóját is megmenthetjük, mint a többit. De még így is. Ez túl veszélyes. Én tulajdonképpen sajnálom őt. Képzeld el, hogy ugyanez történik a Földdel is. És te lennél a katasztrófa egyetlen túlélője, Mika. Nem tennél meg minden tőled telhetőt, hogy visszacsináld, ami történt. És te sem adnád fel. Nagyon jó. Tudtam, hogy megérted. És Alpha Q is. Éppen ezért hoztunk ide vadóc. Gondoltam. A képességed érdekli őt. Értse meg, Dr. Jones, ő maga döntött úgy, hogy vasököl után megy. Te könnyen beszélsz, Optimus. Nem a te fiad. Soha nem játszom a katonáim életével. Hé, várj! Kérlek, Optimus! Ne, kedvesem! Bízzál a fiadban, hiszen jól nevelted fel. Igen, apa, ez igaz. Vadóc soha nem okozott csalódást, legalábbis szerintem nem. De az apja vagyok. Kiskorában sem féltetted. Túlságosan lefoglaltak a kutatásaid. Nem volt időd a családodra. Kérlek, higgy a fiadban. Vagy kezd felnőni, vagy öregszem. És kezdek túl óvatos lenni. Igen, kezd felnőni. Jön már!
Fel a fejjel, Autobot! Mondjuk, hogy a barátod útban van, nem igaz? Vadóc? Vadóc? Miféle fura név ez? Olyan picike? Biztos, hogy ő az, akire olyan régóta várunk? Meglátjuk, valóban olyan értékes-e, ahogy Alpha Q gondolja. Rodimusnak tényleg tervei vannak ezzel az emberrel, akit Alpha Q-hoz visz? Persze, portyázó, azt mondta. Tudom, de hiszen még nem is felnőtt példány. Ne törődj annyit Rodimus terveivel, inkább végezd a dolgodat. Vadóc, kérlek, légy! Óvatos. Az leszek, Mika. Jó. Maradj mellettem, akármi történik. Rendben. Ez az. Megjöttünk. Ez lenne. Igen. Micsoda egy rondaság. És közelebbről egyre rondább. Szia, vasököl, hogy vagy? Vadóc! Régen nem láttalak, haver! Azt hiszem, túl sokat képzeltem magamról. Ne butáskodj már! Semmi vész! Ne félj, amíg engem látsz. Tényleg? Szóval ez a pasas okozza a felfordulást. Közelről még kisebb. Ó, Isten! Azt hiszem, hibát követtünk el. De ha már itt van, próbáljuk meg. Esély a képességedről. Gyerünk! Ne csapott! Nincs is semmilyen képessége! Hűsd le magad egy kicsit, öreg! Előttem nem kell színészkedned. Tessék! Azért jöttem, hogy Alpha Q-val beszéljek. Menj innen! Szóval hol van? Én vagyok Alpha Q! Na ne mondd! Vedd le az állarcodat! Honnan tudta? Egy szót sem értek. Gratulálok, ember. Rendkívüli ösztöneid vannak. Igen! Vadóc olyat tud, amit senki más. Például megérzi, hol van Energon. Megérzi az Energont? Valóban? Ilyen adottsággal talán a jövőt is megváltoztathatod. Hagyjuk ezt! Engedd el, vasöklöt! Elfelejtetted a varázsszót. Majd én mindjárt megmondom! Gyerünk! Vigyázz! Mi? Nem szórakozom egy budjantal. Állj meg! Még nem végeztünk. Csak az időmet pocsékolod, ha egy nevetséges állarc mögé bújsz. Állj meg! Miután hallottam Rodimus meséjét, valami sokkal jobbat vártam. Nem pedig egy húsevő növény. Te szemtelen kölyök! Vadóc! Én a fogja voltam! Biztosan tudom, hogy ő Alpha Q! Nem! Nem ijesztesz meg az idétlen csápjaiddal! Energonkard, ide! Állj, Skorpió, ne avatkozz bele! Kérlek, bízz bennem! Akkor majd én foglak előhúzni! Mi az, ilyen félős vagy? Gyerünk, bújj elő! Nem foglak megharapni! Vadóc! Vadóc! Scooby-z ide! Feltöröm a páncélját! Bújj elő! Bújj elő! Akárki is vagy! Hamarosan megkapjuk a légifelderítés adatait. Itt is van. Úgy tűnik, a robotikák a föld alá vonultak. A föld alá? Úgy tudom, még működik a régi föld alatti börtön. Le kéne mennünk körülnézni. Jó ötlet, golyózápor. Döbbenetes, milyen buták a robotikák. Így csak csöbörből vödörbe kerültek. Mi van? Mi az, tűzgolyó? Pöröly még mindig fogolja börtönben, uram. Pöröly? Arra a pörölyre gondolsz?
Igen, a híres, lázadó robotikára. Miután elfogtuk ide, a mesterséges bolygó börtönébe zártuk Pörölyt, de előtte sajnos súlyosan megrongált több autobotot. Ki akarják szabadítani. Gyerünk, fiúk! Gyerünk! Rendben! Golyózápor! Tűzgolyó! Összekapcsolódás! Mindenes kapcsolódás! Siessünk! Megatron! Minden úgy halad, ahogy eltervezted. Most tudtam meg, hogy az egységeink betörtek a börtönbe. Ilyen egyszerű parancsot teljesíteni. Megatron, mit akarsz? Nem használhatjuk fel Pörölyt. Túl gonosz robotika. Ó, Szökilár, te nem szeretsz csapatban dolgozni, eltaláltam. Dehogy is. Nézd, csak mert Pöröly szereti megszegni a parancsokat, azért neked még nem nézem el. Szedjétek össze magatokat és fogadjátok melegen rosszalkodó barátunkat. Vadóc! Ennél jóval többre lesz szükség, hogy leállíts, Alpha Q! Véget vetek az állarcos bálnak! Vedd le a maszkodat! Ebből elég! Ha még egyszer megütöd, velem találod szembe magad. Skorpió! Hé, lazítsatok! Ez rám és Alpha Q-ra tartozik, semmi köze hozzátok! Tehát ne szóljatok bele! De Vadóc, egyedül nem bírsz vele! Nem hiába jöttem el ide, és nem vagyok hajlandó elmenni, amíg ki nem derítem az igazat. Milyen makacskölyök! Látni akarom azt a gyáva alakot, aki a páncélban rejtőzik. Látni akarom az áruló arcát, aki nem mer előbújni. Gyerünk! Nem élnek mindazok, akik a Q-bolygón éltek. Te ezt nem érted, de én megmutatom! Megmutatom, mit vesztettem el! Mindent megmutatom! Hagyja! Rajta! Tüzeljetek tovább! Tüzeljetek tovább! Nincs vége, amíg egy katona is talpon van! Skorpió! Te ott voltál a Q-bolygón? Tehát így emlékszik vissza arra a napra Alpha Q. Élve felfalnak! Steve-boy! Mi történt a hadsereggel? Hol a hadsereg? Rodimus eltűnt! Elcsapott! Hazudott! Megígérte, hogy segít megmenteni a bolygónkat! Alpha Q! Rossz hírem van, az egész hadsereg megsemmisült, és a bolygó is gyorsan fogy. Fel kell robbantanunk, amíg még lehet. Elrobbantani a bolygómat? Nem! Ez az egyetlen reményünk. Skorpió! Ne! Ne ezt! Szegény. Bátran küzdöttünk, de végül fel kellett áldoznunk a bolygónkat. De elkéstünk vele. A robbanás akkor következett be,
amikor Unicron már elnyelt minket. Atyám! Attól a naptól fogva egyedül éltünk Unicronban. Fel nem foghatod, milyen magányos és üres volt az életünk. Abban kerintünk a világűrben, aki tönkretette az életünket. Aztán rájöttem, hogyan lehet életre kelteni azokat, akiket Unicron elnyelt, és ez reményt adott. Te fedezted fel az Energont. Te jöttél rá a titkár. Megszámoltam Megatron hatalmas erejével. Megatron? Hogy kerül ő a képbe? Felelépett álmából és felborította a terveimet. Aha. Szép történet, de mi köze hozzá? Tessék! Azt várod tőlem, hogy segítsek visszahozni a bolygódat. De készen állsz, hogy megtedd azt, amit kell? Vagy pedig hagyod, hogy Megatron legyőzzön? Mindazok után, ami történt, most adod fel? Mitől rettegsz annyira? Talán Megatrontól félsz? Vagy esetleg attól, hogy megsérülsz? Persze, hogy félek! Mindenki szokott néha félni. De azzal nem érsz el semmit, ha félelmedben elbújsz. Igazam van, vasököl? Rengeteget tanulhatnál tőle. Tőle? Meg kell próbálnod, Alpha Q. Mert ha nem teszed meg, soha nem tudod meg, mire vagy képes. Megatron nem ad neked esélyt, hogy meggondold magad. Mert úgy fog átgázolni rajtad, mintha ott sem lennél. Senki nem fogja visszaadni az otthonodat. Neked kell visszaszerezned. Ezt vallja Megatron is. Használd ellene a saját taktikáját. Persze csak akkor, ha nem akarsz a robotikák szolgája lenni. Nem! Akkor harcolj! Muszáj küzdened! Ez bolond. Pöröly! Megatron parancsára eljöttem, hogy kiszabadítsalak és elvigyelek hozzá! Erre semmi szükség. Állj meg, hallod? Erőszintést kérek, gyorsan! Csúnyán megjárod, ha megpróbálsz megszökni! Pörölj! Add meg magad! Lövök! Utoljára figyelmeztetlek! Elkéstünk! Pöröly megszökött! Red, jelentkezz! Üldözőbe vesszük Pörölyt! Tarts szemmel Megatront és jelentkezz, ha valami rendkívüli történik! Vége! Én végeztem. Nem fogok itt szórakozni. Várj csak! Gyerünk innen. Dolgunk van. De Optimus és a többiek keményen harcolnak odakint. Nekik van szükségük segítségre. Készen áll a hajó, Rodimus? Igen, készen. Most elmehetsz. Tudtam, hogy időpocsékolás lesz. Semmi nem jött be, amit elterveztem. Ne törődj vele! Legalább láthattuk az univerzum legnagyobb gonosztevőjét. Nem sokan mondhatják el ezt magukról, haver. Ne hülyéskedj! Te is tudod, hogy ez nem vicc! Mi mindent megpróbáltunk, de szegény nehéz helyzetben van. Fogalmam sincs, én mit tennék, ha a Föld elpusztulna. Jól meggondoltad? Elengeded az ember? Alpha Q. Vadóc. A fene egye meg! Öregem, ez nem lehet igaz! Most mi lesz?
Következik Scooby-Doo! Itt a Cartoon Networkön! Transformers, more than me.